Na, hát akkor szervusztok! Én Vodkamaster 123 vagyok, és ezt szántam a csatornán a második videónak. Szavazásaitok alapján egy először lesz ez a sima videó, aztán majd lesz később egy live is, de most először ezzel foglalkozunk, tehát kezdjük is. Most Gunrun fogunk úgy látszik először menni, kivárjuk a sort, és kezdődik is. Na, szerintem Valkyrie-vel kezdek. És a másik emberünk pedig kíváncsi vagyok, ki fog választani. Gibraltar. Ki addig beírunk. Nem jót kaptunk. Szerintem. De jó fiat volt. Bedrandomoktól. Én is meghalok. De én is bedrandom vagyok, jaj. Gyújj. A kis rohadék. Most komolyan kiadt volt. Nem hiszem el. Innen, hát ha rájuk tudunk csinálni. Ha vannak ott bent. Aha, vannak ott bent. De hát, hogy száll? Recharging shields. Vagy már meg. Hopp. Utolsók vagyunk. Gondoltam, hogy azok leszünk így. Én is. Pedig azért már nem most kezdtem. Sikerült végre eltűtni a második fegyverre. A csiska meg ottan szerepelt, amit került neki. Jól van, akkor hát ha itt jön föl, nem. Akkor ide belünk. Akkor elment. Most már ott. Hát, jött. Ne. Jó, megvan főnök. Elméletileg megkapjuk. Igen, az jó. Aha, egy másod benne van. Na, jó, fölment. Föl, még. Hát ez sikerül. Nem sikerül. Les. És most nem. Csak nem csinál semmit konkrétan. Hát jó lesz. Aha, ott is. Pedig olyan szépen választom, de Elstarról van. Júj. Júj, 3 hét. Ez az én már gyalázat. Ez gyalázat. Ez nagyon nagy gyalázat. És még el sem találom, hát ez is. Mi van veled? Mi van? Úristen. Ott mennek a csiskák. Halál mentek. Jó, ez meg ledobta a csiskát. Így. Kaptad.
Mit adottak meg? De ezzel amúgy hogy lehet ölni? Ez amúgy egy fos, de... Nem tudnak úgy normális, most semmit csinál. Úgy vagyok ezzel csak ilyen bína, hogy nem tudok vele semmit kezdeni. Jegy. Ez meg 30-30-szor. Ja. Tehetél meg amúgy? Nem tehetél meg. Még csak most tartunk itt. Jó, azért ilyen szánalmas is régen voltam. Hol líveljünk. Ez nagyon nem volt jó. Ez szánalmas. Még egyet, még van idő, addig megnézzük a challenge-eket, mert ugye most van egy event. Ez item. 1000 kéne nekem 300 van. Daily challenge. Fáj. Ezt nem csinálom meg, nem is ad sokat, meg nem is kell csinálni semmi értelmeset. Revive-olni, de én most ezeket fogom menni. Ezek. Itt. 10 darabot. És mit kapok érte? Espekket! Na még az anyádat. Persze. 5-ször. Na. Lehet megcsinálom, de nem biztos, nem valószínű. Jó, már akkor lépjünk is be. Akár amúgy hozhatnám Watsont is, hogy összecsináljak magamnak egy ilyen kis bunker, de először nem kockáztatom meg, hogy itt rosszabb helyre szólok. Szóval belszerint, hogy jó, na ő csapdás lesz. A második emberünk. Nem. Akkor nekünk kell majd, hogyha fölmegyünk. Na, lássuk. Milyen szintűek. Isten! Miért kapok ilyen rosszakat? Nem jó. 8-as a maxosú. Mi van veled, Apex? Úristen. Jó van. Menjünk ide fel. És megnézzük, hogy rájuk tudunk-e támadni. Hát 2 másodperc. Na, ez meg nem jó. Hoppá! Hát nem is olyan rosszak a csapattársak. Elképzelhető. Na most rávárok már. Szerintem ez fel akar jönni. Csak láttunk az előbb. Jó. Jó. Ez most nem úgy szokott. Hát... pedig majdnem megolt. Nem áll. De majd mi állunk nyerésre? De elsőből lesznek az utolsó. Ezzel a feltételezéssel kell lenni. És akkor hát, ha sikerül valami második helyzet. Ez is szép volt. Na. Te is, gyere ide! Charging up my shields. Nincs itt mindenki kockázat. Ez
centis. Fölmegyünk, akkor tudunk. Te meg az anyád. Ne. Wings out. Takarodj. Fox 3, sending it home. Recharging shields. Megmenekültünk ezzel elől is. Hát, ha... Hear that? Halfway to winning, halfway to... Mi? Hogyan rágva? Hogyan tud ez folyton úgy megölni, hogy én fejbelőlem 90%-ra van. Wings up. Már csak 4-jel vagyunk elő, ez már nem a legjobb. Ja, amúgy ezt kapta. De végig megyünk kettőt. Már csak 2-ben vagyunk előrém. Jó. Nagyon nem jó. Nagyon nem jó. Nem. Mi? Te is gyere veled, úgy van? Takarodjál. Na, ők utolértek. Nincs senki, te vagy? Hát te mit csinálsz? Ez amúgy jó volt. Charging up my shields. Csinálj. Bogey here. Isten, de béna vagyok én meg. Így nem tudom eltalálni, így nem tudom. Persze, anyás. Wings up. Ne! Meg kell várni, amíg be töltődik. Ez amúgy szép. Nekem tetszett ez a találat. Te takarodj már anyádba vissza! Érted? De te is! Miért tetsződtem ilyen lassan? Aha, amúgy ha fölmegyek az... nem nagyon szép. Tartjuk egy kicsit. Aztán megpróbál valaki fel. Mi? Utolértek, nem jó. Nem már, megelőztek. Miért vagyok ilyen rossz bosszakkel? Pedig amúgy egy rohadt jó fegyver. Jó, mi lesz egy Leading Victory? Fox 3, launching missile. Megint! Miért nem találom el? Hát eltalálom. Ez is komolyan. Jaj. Késharc. Takarodj! Missile off the rails. Nem! Összereztem a kést, nem. Hogy? Wings up. Jó, mondtam. Elsőből lesz a Fox 3, sending the pod. Találd el! Találd el! Mi nem találod el? Mi nem tudod eltalálni ezt a nyomorítkot? De repülve meg eltalálom érted, mert abban nem vagyok jó. Ez bot? Ez az! Így kell ezt csinálni, emberek. Így kell ezt csinálni. Ez a jó anyag. És dur. És még egyszer, benne van. Ezt így kell, gyerekek. Ezt így kell. You are the Apex champions. Az most jót tett a lelkemnek. Jaj. Mi? Hogy lettem én csak a második?
Hát én öltem, várjál, nézzük csak meg. Jó, mert neki 10 kill lett. XP. Winning kill. Hell yeah. Requit solo. Requit solo. Nem kilépek. Leave match. Így, ez így amúgy, ez nekem tetszett. Ó, ez a pálya van már. Na nem baj. Mik vannak? Sztúrba. Semmi értelmes. Ez amúgy jó, le van árazva, ennyivel 90-nál, csak nem tudtam vele semmit kapni. Horizon, Ash, meg Watson. Ezt a Watsonosat majd megnézzük. Ó, kiroppant az ujjam, nem tudom, hallottátok-e? Egyébként most volt valami update. Nem tudom, mi volt benne, de volt benne valami. Azt tudom, hogy az eventet ugye hozzáadták, amit néztünk. De már nem tudom, hogy mi volt. Na mindegy is. Kit hozzunk? Hozzuk valakit. Nem tudom. Valaki mást is kéne használnom, mert csak a Valkyrit. Mindig, folyamatosan. Nem baj az. Ó, ez az enemy? 4. Mi hányan vagyunk? Oh, jaj, szegények. Meg 6-on. Vagy nem? De. Amúgy hozok longbow-t meg ezt. Ezt nem tudják nagyon sokan, de lehet cserélni célzókát. Én mindig így hívom, hogy célzók, annak következik meglépni. Szóval igen, tehát lehet cserélni célzókát. Ugye másik csak. Mindenen lehet cserélni célzókát, és longbow-n is, meg snipereken is, és az összes félére lehet, ami azt jelenti, hogy még erre az aranyra is cserélhetem. Tehát ez nagyon OP lesz azokkal szemben, akik nem tudják használni. Én ugye jól tudok sniperolni is, tehát eleve OP vagyok. Már szerény is. Most a szerint. Nem az vagyok, hogy sokat lövök, ami alig találja el, honnan lőtt, hanem keveset, ami eltalálja. Nem tetszik véletlenül mutatkozni nekik, hogy meg tudjam őket ölni. De egyébként erről ez jutott eszembe, hogy volt a Superbook. Régen már sokat néztük. Az a lényeg, hogy érted, nem mondtam a lényegét, ilyen bibliai történeteket mutatva. Az egyik részében volt, hogy az egyik ember mondta, hogy gyere ide, hadd öljelek meg. De jó vagyok. Nem megy nekem az a sniperát most. Lehet kell cserélnem. Mi? Az élet is jó? Várjunk. Jó, ezt nem tudom használni. Nyugodtan gyere ide. De azt hozd akarjam. De ne. Egyik bosszekkel van. Aki bosszekkel van, ez nem tetszik. Ügyes. Ott van. Azt hittem, hogy vagyok. Vantage-en. Szerintem az lesz, hogy
Próbálok olyan helyre Three menni, missile off ahol the rails. tukaj, de én is meghalok. Hogy le tudjam szerelni a loadoutomat, végül is nem biztos. Na várj. Nem kellett cserélni. Alternátor egy legópi fegyver. Gyerjünk csak, ezt kiszedem. Én van nekem? Fölveszem. Ledobom. Fölveszem ezt. Na, igen, ez ilyen kicsit nem olyan, nem olyan egyszerű. Ezért kell átállítani a sőzőket. Ezért jó az alternátor, most kettőt belevisz. Másodperc alatt. Charging up my shields. És ha nem figyel oda, vagy én odafigyelek, akkor azért elég jó tud lenni. Kicsit megijesztettük. Sajnos rájutott. Ki vagy te? Ki vagy te, mester? Egy-két adat? Let's check that. Another bandit. Élő félelem keresztül, hogy felfogják a csapattársak. Ó. Már megijedtem. Hogy mentek amúgy oda? Ilyen, hogy ez már segít, mert eddig nem segített a boostos, amikor ugye ugrasz egyet, és akkor lehet boostolni most már egy ideje. Eddig nem segített, hogy mikor kell megnyomni. Most már segít? Ó, Sentinel. Sentinel here. Wings out. Na, másik kérpek is. Amúgy csak azért nézem meg, hogy hát van egy P20-20. De észrevett. Szeleted gombóc. Ott van. Got a bogey on my marker. Eat an Egy ilyet a star. szájába. Tudja milyen a... Nem szabadság. Így, most lecseréljem. Nem cserélem. Ezért ez is elég jó. Elméletileg ott van. We should head that way. Elég érdekes volt ez a mozgóbokor. Szegény. Ott van. Meg vagy köcsög. Ez mi? Értem, hogy a három közül. De ott egy cigány. Ott van. Another bogey. Kettő is. Ott van, gyere vissza. Gyere vissza. Hogy ügyes vagy. Honnan fog Bandit lenni? here. Rájuk megyünk, mert miért? Ott van. Rájuk megyünk, mert miért ne? Eat a North Star. Mondok egy élő taktikát nektek. Ha meghalás szélén vagytok, akkor csináljatok mindig egy olyat, hogy megfogod magad, és magadra dobsz egy Arc-Start vagy sima gránátot, mert azt nem fog beleszámítani abba, hogy mennyi töltek a többiek. Hol vannak? Wings up. Amúgy ezért kapcsolom be, mert így körül lehet nézni. Te hülye vagy! Miért kapcsolod ki ezt a jumpedet? Kapcsolod ki. Hoppá! Üljünk le, elég konverzáljunk. Itt van borocska. Jó kis márkás. Úgy néz ki, mint a régi Magyarország, csak fordítva letükrözve. Meg újságpapír is. Nem tudom, hogy élték túl ezt a háborús övezetet. Én a barom meg csak azt is. Gyere csak. Olyan jó érzés. Nem tudom miért, csak én vagyok ilyen hülye. Lehet, hogy csak én vagyok ilyen. Ó. Triple ide én is dobok valamit, várja. Bird dropping here. Wings up. Tudom.
Enemy in my sights. Szerintem sniperről van meg nem használni a snipert. De hogy volt a shieldje teljesen lebrókolva? Wings up. Egyetlen elméletileg ott fog újra We should head spawnolni. that way. Nagyon kíváncsi leszek erre. Hol spawnolsz újra te köcsög? Mert most kilépett szerint. Ott mi történt? Mert szerintem most igen, újra spawnolt. Mert szerintem most kiléptek a csapattársaim, mert rájöttek, hogy nem tudják megnyerni. Wings up. Lemondtak a nyereségről. Itt van? Itt is van, nézd már mekkora kis van. Ez az elteri volt éppen. Most elméletileg amott fognak újra spawnolni. Mert már többször is volt ilyen, hogy a rohadékok kiléptek. És akkor mindig a másik oldalon spawnolnak újra. Wings up. Igen, Fox 3 launching missiles. ez most is így van, úgy látszik. Tehát igazából csak megyünk ide-oda, szerezzük az XP-t, mert ugye ebbe kapunk. Nem baj, ez nekünk csak jó. Valkyrie. Igazából ez most nem olyan izgalmas, de nem vágom ki, hogy lássátok, hogy ilyen is van. Ez is volt, ezzel is szenvedtünk. Vagyis hát én. De már mindjárt is vége is. Mindjárt is vége is van. Fox 3. Stay on low. Every radio station, we are go for burn. Dicsősz vissza elszállás. Hát, megtehetjük. De egyébként ezek eléggé nem jók. Mindig az van, hogy soha ne adjuk fel emberek. Nem kell feladni, soha nem szabad feladni. You are the Apex champions. Igazából ez most nem olyan nagy vereség volt, de kíváncsi leszek, hogy hányat láttam. Utána észrevettem, hogy off-goalnak. 9. Menj eszem már. Experience. Hopp. Kaptam jó sokat. Na, live. Na. Sokat mondom, hogy na. Nem baj. Control, már át is lépett, de Redisbe. Úgy. Tehát igen, nem tudom, hogy mik voltak az új újításban. Ez az új skin, azt tudom. Hát nem tölt be, nem baj az. Így na, töltsd már be. Akkor ne. Ezt is meg lehet szerezni, amit soha nem használ, és kérdés életben csak van. Lehet ilyet is szerezni. Annyit? 2/2-t. Lehet Apex pakkot is szerezni, de ezek elméletileg valamikor újra spawnolnak a pakkok. Ne, ugye eredetileg csak egyet lehet, csak nem tudom, hogy pontosan mikor. Processing Kings Canyon. Ez nem a Kings Canyon már, bocsánat. Majd valaki mindjárt meg lesz a elég crafting metanom. Én most már nem tudom, majd valakire kéne venni valami legendarit. Nem tudom, hogy kire. Neki ugye eventsként szereztem meg. Hát jó. Nem tudtok megnézni. Hát ide kit hozzak? Nem tudom, kit hozzak.
Megnézzük. Hoppá, mindegy. Bekörik. Target locked. Jó lesz ő ide. Time's up. Rafi. Hát túl sokat verkedőzek. Következőben majd hozom valami másik. Kicsit megnézem, hogy mi történik amúgy kint játékon kívül. Ó, Isten, mennyien vannak. Ó, Isten, mennyien vagyunk. Rohadt sokan vagyunk, mi vagyunk ennyien? Eddig nem voltunk ennyien mindig. Jó lesz ez. Snipe-olni úgyse tudunk. Mert ugye mindenki bent van a pályán. Hát tudjuk hívjuk. Így kell. Így a menő, figyelj. Így. Így kell csinálni. Megyünk be. Ó, erre rossz érzókát választottam. Mindegy. Jó, ez így. Benyomjuk. Toxic. Nézzük, ilyen fegyverek vannak. Metzték. Ajajaj, laggoltam egy kicsit. Ez amúgy jó fegyver, azért vettem ki. Elmond volt. De követlek téged, és én nem tudom. Júj! Ez nem volt jó. Milyen másik kombó? Én R99-et szeretnék az rövő. Átváltottam másik fegyverbe. Fucking! Ez azért már... Na menjünk a C-zónára. Mert ugye, hogyha az a zóna nincs meg nekik, akkor nem tudnak spónolni. Ami pedig azt jelenti, hogy nem tudják defendelni a zónát, ami pedig azt jelenti, hogy mi meg tudjuk szerezni, és mi tudjuk nagyon bekapcsolni a defendinget, és nyomatni neki. Nem tudom, hogy miért esnek oda is kérve kicsiket. Ki az a hülye, aki oda megy? Hol van egyáltalán a mapnak a vége? Ide még itt föl tudok menni a dropshipre. Jó, ezt megnézzük. Bejövünk ide. Na igen, itt például most láttam, hogy kijelöli a killetnél, hogy mivel ölte meg. Ez eddig nem volt biztos. Hello! Már is mindent váltok. Igen, fel tudok jönni a dropshipre. Mi? Itt felmenjünk a dropshipre. Igen, ennyi. Én nem tudok. Mi történik? Úristen! Úristen! Mi történik? Jaj, kiakkolunk egyet. Ez elég érdekesen van megvagyva. Oh. Fox 3, firing missiles. Most beszéltem. Miért kellett egy kickstart külni, vagy a... Hogy ebbe van szó? Nincs. Mobilis mobilent elvisszük. Ide rakjuk majd. És akkor... Hát... Még a... hátra sikerül elfoglalni már a B-t. Jó, hogy ez Return to the Battle? Ezt nem számítottam el. És ez?
Azt fogják szerezni. Megszerezik, és gondoltam, hogy megszerezik a rohadékok. Régebben meg hol vagy? Ennél. Ó, és le is rakta. Te hülye. Ugye, de szól lehet. Lockout aborted. Capture. Charging up my shields. Vannak. Bogey right here. Kéne, hogy ide észrevett, és nem hiszem el, hogy Wings up. nem tudok repülni, mert mászok a falon. Szanomas. Egyszer jön egy szanomas, és aztán jön egy jó, meg szanomas, jó, meg szanomas. Bagolt. Szanomas, aztán jó, meg szanomas, aztán jó. Firing missiles. Igen, eddig itt voltak. Muszáj használnom. Ja. They neutralized that zone. Game faces on, happy people. Júj! Jó, most már elég. Most már elég. Alert 5, ready to scorch for burn. Go for burn. Mi? Capture bonus megszerezik. Rohadjanak már. The captain's turned off the no seatbelt sign. You are free to move around the Outlands. Our zone has been neutralized. What will you do to redeem yourself? Na, ezt próbáld meg. A lockout. Irányt megtalálsz. They got a zone. Addigra már Enjoy kapcsolódtam. it. Won't last long. We neutralized that zone. Így. Jó, most megyünk a B-re. We got a zone. I dare them to take it. Egyébként így repet. Látom, hogy nem capture a lépés visszarra hagyjanak meg. Szerintem meg rám fognak jönni a B-zónában. I'm not much for second place. Wings out. Damn it. They neutralized that zone. Jaj. They got a zone. Won't last long. Ja, hogy ide felrakták a fikályokat. Weapons enhanced. Let's Oh. mark on the world. De jó, itt. Amikor meglátom, hogy jönnek, el kell menni abban a pillanatban. I got radar lock. Damn it. They neutralized that zone. Jó. Keresítjük a bízónak. Ugye ez a még. Aha, ott egy adéka láttam onnan, amikor repültem. Ott volt. Talion bandit here. Az egy arany. Wings up. Amit én most megtalálni. Ez kell nekem. Most már mindenem arany. És már nyugodtan Sending a payload. örülhetem, hogy jelentőnek. Kellett neked lerakni ezt a színvet. Én vagyok a rating. We got a zone. You take it. Our zone has been neutralized. What will you do to redeem yourself? Hol vannak? Vannak? Ott vannak. Hopp, még. A rating gyűlölőket, azt így tudok játszani. Na. Capture the zone. Szatrendet.
You captured a zone. What a great crew. Nincs benne, már belementek. Ez jó hely, itt lehet csinálni. Megfarkarítunk Uber. Na, ez nem volt szép. Menjünk vissza a lobbyba. Gunrun. Mekin. Hány perce megyünk? Hány perce vesszük fel ezt a videót? 42 perce? Akkor ez egy órás videó lesz. Következően menjünk egy wildcardot, mert erre már kíváncsi vagyok. Sok mindent látok már belőle. Ide egyértelműen wildcard, ide nem tudok máshozni. Never stop aiming high, even if you gotta take a detour. Finding you in the ring will Ez be egy easy. jó skin amúgy. Finding a new home? Still figuring that out. No, milyeneket kaptunk. Ó, úristen, milyeneket kaptunk. Nagyon jókat kaptunk. Great Black Lord. Rex. Jó nevek vannak. Én mondjuk az enyém se a legjobb volt Kamester 3. Wings out. Először az apkolókra kell menni, meg belőle ki lehet farmolni. Nem, egy fegyvert, és az amúgy mindig jól jön, hogyha nem tudsz játszani a fegyverrel. De én most ezzel tudok játszani is, meg az apkoló emberünk. Létezni. Recharging shields. Ja, próbálok innen rátámadni, és teljesen végrehajtottam a műveletet. Megnézzük, hogy mit tudunk kezdeni magunkkal. Bogey in my crosshairs. Ez egy oktén, látom rajta. Aha, Wings up. innen elmegyünk. Ez jó volt. Ez nem volt jó. Charging up my shields. Nem akarnak inkább Let's check csinálni. that. Ez a tappol. Azt hiszem, sorta belőle. Vettelek, te rohadékot. Takarodj. Ne már! Jó, tudjuk, hogy ez itt tappol. Tehát... Hát, ha sikerül Wings up. oda jutni. Mondjuk egy zipline. Nem árt. Nehogy észrevegyél. Wings out. Jó, megöltök, de viszont működés. Nem baj. Veled nekünk rossz egy új fegyverünk. Ezek meg még csak itt tartanak. Értem. Jó. Ne. Úgy. És próbálkozz, és is próbálkozz.
Á, de hogy lát onnan, ha én nem látom? Mi ez? A fegyveremet lövje, és abba én sem. I'm back. Wings out. A fest logika. Taking the pod. Olyan volt. Mindjárt. Közben visszatértem, el kellett intézni egy Wings up. dolgot, elindítottam az adást, elindítottam. Jó. Szia! De engem nem akarsz megölni, ugye? Nem akar, csak nem fog jöjjölni, nagyon vicces vagy. Akarodj már. Jó. Hogy van még csak ennél fegyverni, ha ilyen jó vele? Bogey here. Nem! Mi? Hogy van ilyen jó? Charging up my shields. Halfway there. Don't let a girl down. Wings up. Félút. Minek zipline-ozik ide? Közel támadásra jó. Ez elég érdekes volt, de hát ezeket bének. Hát ez egy kicsit jobbnak néz ki, de Wings up. két elég béna volt ő is. Na, ő is így keresi az életet. Hát ez nem hiszem el. Nem béna így. 17 és 20. Hát, jó, harmadik helyig kell érni vele. Ennél jobbak nem leszünk. Csőre, hogy ilyen béna vagyok. Így nem voltam nem baj, itt egy késre. Ne. Takarodjál. Wings up. Vigyázzunk, itt késős ember közlekedik. Igen, késős ember közlekedik. Takarodj! De honnan? Ott van. Bogey right here. Mi volt ez? Jó, Kramer! Ja, az közben még Face-ért is nyomottad, de úristen, mi volt ez? Wings up. Jó, ez itt nagyon Three. nekik van. Launching missiles. Tisztát, belefér. Hát ez... Negyedike történik? Hogy? Akkor szerintem még egy meccset megyünk, aztán utána már ennyi. Megveszem én ezt a packet. Ó, viszont ezek is rohadt jók. Mi ebbe 24-et lehet beszőzni? Úristen, ebből sok dolgot lehet ám. Observe. Egy Imperial Guard item. Huszonnégy után megkapom a heirloomot. Hát hallod. Ez nem sokat érek. Kraver skin. 150-en van, még 150 kéne szerezni, hát hogy nem fogok. 24-re volt, 24-szer 150. Hát én ugye nem tudok számolni. Tehát 24-szer 100. Az már 2400. Meg 24-szer 50. Az már... Az felállni az... 2400 meg 1200, az 3600. Valkyrie extending the ring.
3600 olyan fikus kiló szeretni vagy. Megszabdult a hérlumot. Hát ez sok. Jó csapatot kaptunk, ez viszont ez a másik, ez nem jó. Mi ez a két csapat? 4-es és 2-es a legnagyobbja. Aztán utána meg röhögök. Kiderül, hogy profik. Na! De szerintem még amúgy nagyon ritkán bírok. Fölmegyek. Azt hittem afkolnak, amúgy ezért lőttem rájuk az előtt. Én nem afkol senki. Nem. Aha, ott van. Got another bandit. Ha nincs ott már. Charging on my shield. Got a bandit. Nem, de honnan, mivel, mikor, miért? Ezért nem szeretem pazarolni a amónak. Bogey there. Recharging shield. És egy technika, hogy bemegyünk mindennek a közepére, és akkor lehet, hogy elcsípünk egy olyan alkalmat, ami Fox 3, missile off the rail. kellésre a filmban a két például, hogy csak nem vagyok jó, nem vesz vissza, és nem tudok kezdeni vele semmit. Wings up. Aha, jól mondta. Aha, jóba tippeltem. Mi lesz? Itt kicsiskázom őket, utána meg őt fognak nyerni. Wings up. Nem! Ezt nem lehet használni, ezt nem lehet, egyszerűen nem lehet használni, hát úristen mi ez? Kérek szépen egy reduce-t. Fox 3, missile off the rails. Üssenek már meg, akkor kapok a reduce-t. Wings out. Nem kell reduce. Bogey in my bandit here. Bogey here. Wings up. Nem áll, és nem tudom, hogy hol van, mert nem vettem észre. Recharging shields. Bam. És persze, hogy az asztaló. Wings Most ő up. tudja, hogy hol vagyok. Na ez amúgy megyünk föl. És a végén fogunk visszaesni egy 10 fegyvert. They will be found. Scan this area. Takarodj már, Sparrow. És már elegem van belőle, Sparrow. Jó. Recharging shield. Ó, ez is szép volt. Wings up. Ott van a Sparrow. Got a bandit. Nem kapok reduce, Bonds hogy aren't easily broken. They should have run faster. de. Valahol hallok egy nem szépséget. Ez amúgy egészséges lenne, ez talán párszor. Wings out.
Ne. Te vidarri magad? Igen, ezért mondtam, hogy nem tudom használni. Ez nem lehet megmondani a hangjáról, hogy mikor van. Mikor van. Charging on my shields. Ez azért nem volt kevés. Megszeretgetett. Fox 3, firing missiles. Gyere. Úristen! I'm back. És vissza a legvégére. Vissza az alapokhoz! 3, sending a payload. Úgy van. Hajj meg. Mindjárt itt is látunk egy embert a... Be. Igen, erre számítottam én is. Wings up. Pontosan rá számítottam, és fog. Igen, és most ő... Egyszer tudtam elnézni, de úgy csinálni elindultam. Az amúgy tök jobb. Bogey right here. Bogey in my crosshairs. Nem más! Jó Tamás. Wings up. Na, így kell játszani ember. Hol vagy? Ne, takarodjál. Nem így kell játszani, mégsem passzívan, bocsánat, elnézést. Elég rosszul haladunk, ez nagyon nem jó állapot. Harmadik hely. Fox 3, visual clear. Good tone. Mindenben jó. Mondjuk azt sem mondom, hogy rossz. Shields are depleted. Recharging. Good at surviving. Vannak! Majdnem meg lett a kés. Fox 3, Nem áll, sending it neki home. lett meg a késre. Ász! Kraber. Második hely. Na, akkor szerintem mára, most így ezt így elmondom. Úristen, minket öltek meg. Már szerintem ennyi lesz. Hogyha tetszett, akkor lájkoljatok. Ha még jobban, akkor iratkozzatok fel. Ha nem, akkor is. És akkor szerintem találkozunk a következő videóban, ami elméletileg egy Apex Live lesz. Szervusztok!